Hétfőn mutatták be a Vármegyeházán azt a TOP plusz forrásból működő foglalkoztatási paktumot, amit a Heves Vármegyei Önkormányzat kötött a kormányhivatallal. Mint elhangzott, ennek lényege, hogy figyelje a Vármegyében működő vállalkozók, foglalkoztatók igényeit, ezzel együtt pedig hosszú távon csökkenjen a munkanélküliség. Dr. Juhász Attila Simon hangsúlyozta, főként az észak- és délhevesi térségben figyelhető meg munkaerőpiaci szempontból inaktivitás, ezért az ott élőket szeretnék megszólítani a márciustól induló helyi workshopokon. Ez alapvetően azért egy igényvezérelt program, hiszen a munkáltatókat kérdeztük meg abban a vonatkozásban, hogy melyek azok a munkaerőpiaci támogatások, amelyeket ők szükségesnek látnak annak érdekében, hogy tudják foglalkoztatni az inaktív réteget. Ignác Balázs főispán elmondta, több mint egy évtizede folyamatosan csökken a munkanélküliség a Vármegyében, és növekszik a foglalkoztatottak száma. Hozzátette, cél, hogy minél több munkanélkülinek ajánljanak képzési lehetőséget, illetve a munkaadóknak biztosítsanak támogatást, hiszen így erősödhet a gazdaság is. Ezen paktumnak is az elsődleges célja az, hogy folyamatosan tudjuk csökkenteni az inaktív munkavállalók számát, azt, hogy össze tudjuk kapcsolni a munkaadókat a munkavállalókkal, az, hogy aki nem megfelelő vagy elavult képzéssel, szakképzettséggel rendelkeznek, azok képzések keretein belül új ismereteket tudjanak szerezni, és ezen új ismereteikkel megjelenve a munkaerőpiacon hatékonyan tudnak majd elhelyezkedni. Elhangzott, a projektnek köszönhetően 2027-ig csaknem 1500 fővel növekedhet a foglalkoztatottak száma. A 2,3 milliárd forint keretösszegű együttműködés konzorciumi partnerei a Heves Vármegyei Kormányhivatal és az Agria Térségfejlesztési Nonprofit Kft.